Sziasztok! Bizonyára mindannyian ismertek ezt a játékot, úgyhogy most nem fogom a szabályait bemutatni. Nekem nincs se kombi Audim, se iPhone-om, úgyhogy én így állok be a sorba. Nincs más hátra, mint előre, vigyunk. Baszki, ez üres. Na de mindegy. Itt van nekem ez. Kurva jó, geci! Nagyon leadja! Szerettetek a spanglit? Szavazzatok a 4. köztársaság pártra. Ha kicsit jártasak vagytok a világ helyébe, tudhatjátok, hogy már nem csak Hollandiában legális a fű. Amerika ugyanúgy legalizált. Bemész a boltba, és ugyanúgy megveheted akár a csokit. Fogod, megveszed, ez kész, ennyi. Obama is megmondta, a fű nem károsabb az alkoholnál. Szavazzatok a 4. köztársaság pártra. És hogy miért? Hát csak a fűről szól a programjuk. Érdemes utána olvasni az interneten. Na, azt hiszem kávéljak a másik ennyűtöt. Nagyon jó! Ez már csak kartonflessáim. A technek, az inkvizíciónak továbbá rossz akarjának üzennem, hogy a videóval látott cigaretta nem tartalmaz semmi törvénybe ütközött. Ahogy ez a sör sem. Semmi THC tartalma nincsen. Ez a videó csupán poénz célját szolgálja. A legalizációs törekvés pedig arra akar rámutatni, hogy érdemesebb inkább a világ vezető hatalmának a példáját követni, nem pedig Viktor feje után menni.